Jól szórakoztunk ma este, nem igaz? Most viszont egy olyan ajánlatot szeretnék bemutatni önöknek, ami kihagyhatatlan. Mondom, kihagyhatatlan. Imádom ezt a faszit. Van otthon kilincsük? Ó, igen, nekünk pont van egy kilincsünk. És szoktak kordonblőt készíteni? Igen, néha. Még sosem készítettél semmit. Akkor biztosan maguk is utálják, mikor véletlenül kordonblős kézzel fogják meg a kilincset. Ó, azt hogy utálom. De ne aggódjanak, van egy jó tippem. Itt az új Cordon Bleu foltisztító robot, specifikusan kilincsekre. A karácsonyi akción keretében csak 499.999 forint. Nem tisztít étellisítő a foltokat, kilincsekre valójában nem alkalmazható. Ez kell nekünk, Benni. Úgy látom, megvan az első dolog, amit idén karácsonyra veszek magamnak. Mikulás! Ezt nem fogom feltakarítani. Valóban én vagyok az, a Mikulás. Na hát, Mikulás, csak nem hallottad a karácsonyi kívánságomat? De igen, és hoztam is neked valamit. No hát... Íme! A kauciót így már biztos nem kapjuk vissza. Ez meg mi? Ezek baszott nagy virgács, mert egy önelégült pös vagy, Gyula. Már megint haszontalan fasságokra költenéd a pénzedet karácsonykor, miközben valakinek az is ajándék lenne, hogyha meleg étel tehetne 24-én, vagy csak egy könyvet, vagy játékot kapna. Nem, én ez szerintem is borzalmas. A szociális háló Magyarországon borzalmas állapotban van. Én is mindig ezt mondom. Nem tudom, tudtad, de kb. 500 000 mély szegénységben élnek az országban. Most képzeld el az ő karácsonyukat. Látod, pont ez a baj, hogy állandóan pofázod, és ebből most lett kurvára elegem. Bőgni azt tudtok, de szartok az egészbe. Ha ennyire sírsz a szegények miatt, akkor segíts nekik, bazd meg! Vágod a Mikulás gyárat? A Mikulás gyárat? A Mikulás gyár a mély szegénységben élő gyerekeknek gyűjt tartós élelmiszert, tisztálkodási szereket, jó minőségű ruhákat, játékokat, meg könyveket. November 29-e és december 21-e között 10 000 gyermeknek kell adományt kapnia. Ja, csak erről van szó, akkor majd adok egy tusfürdőt. Mit szólsz? Nem! Kibaszottul elegem van a képedből, Gyula. Idén neked kell rávenned az embereket, hogy adományozzanak. Tudod, az milyen kurva nehéz? És ha december 21-ig nem gyűlik össze 10 000 adomány a szegény gyerekeknek, akkor soha többé karácsony. Mi? A keresztény vallásos karácsony misével? Nem, az megmarad, csak a bulis karácsony ajándékokkal. Ne! És van még büntetés. Ha nem sikerül összegyűjteni, akkor mondjuk... tudom már. Akkor elintézem, hogy a szomszédotokban éljen a legidegesítőbb ember, akit el tudsz képzelni. Mi? Mármint csak nem... De, Vágási Feri, a szomszédokból. Karácsonyig összegyűjtök annyi pénzt, hogy beszállhatok az internetbe. Adakozzatok, emberek! Adakozzatok november 29-től!